Örülök ennek a kapcsolatnak. Talán gazdaságilag az kicsit fellendül az ország, úgyhogy azért elég sok mindent hoztak ők ide. Reméljük, hogy nagyon jó lesz az a kapcsolat. A kapcsolattartás az szerintem mindenképpen jó, tehát annak feltétlenül örül az ember. Az viszont vannak fenntartásaim ezekkel, különösen azért, mert ezek nem nyilvánosak, ezek a pályázatok, a Belgrád-Budapest vasútvonal, tehát ezt így nem szabadna csinálni. Legyenek gazdasági és politikai kapcsolatunk Kínával. Az, hogy egy nagy birodalommal, sőt talán a legnagyobb birodalommal a világon jó a kapcsolat, ez nem probléma. Ebben sem probléma nincs. Az a probléma, hogy egy teljesen más kultúráról, teljesen más emberi jogi megközelítésről van szó Kínába, és úgy érzem, hogy ezt a fajta gondolkodást át akarják ide exportálni Magyarországra, és erre a magyar kormány hajlandóságot mutat. Európában demokráciával, minden hibájával, minden nehézségével együtt, Kínában ez nem egészen így működik. Kína egy kommunista, kapitalista, techno-hibrid birodalom, aminek nem úgy tűnik, hogy jó következményei vagy jó jövője lesz. Nem szeretnénk azt, hogy a Magyarországra exportálnák ezeket az elképzeléseket, amiket Kínában gyakorolnak. You are not welcome! Xi Jinping! You are not welcome! China, China, China!